a kis vágba. Part 2-ben meg folytatjuk. Itt van benne. Sziasztok! És ugye addig a részig jutottunk, ameddig ezt nem megnéztük. És ezt csak tényleg saját felelősséggel vállaljátok. Jézusom. He's my friend. Ő vicces, ő vicces, ő vicces. Gyere. Még 2 napot kell megcsinálni. Nem lehet lemenni. Jó, de most meg igen. Azt a kura. Oda megijedt. Nem. Nem volt olyan nagy ijedés. 3 nap ezt kell megcsinálni. De úgyhogy semmit sem látok ember. Voltam az egyik a konyhában. Az egyik itt. Na megnézem. Jó, nézd. Akkor szerintem a konyhában lesz az utolsó. Vagy ezt megnézem én. A padlás. Ó, ne. Ne. Ne láss semmit. Ez a szarból. Csak ki egy létre akkor. Hol hát egy létre? Ez az. Ittra. Vegyed fel. Para, meg vas. Én Nem látok semmit. Valaki járat. Nem megyek. Ki megy fel elsőre? Megyek én. Gyere. De te is gyere. Mind a kettőnek fel kell menni. Szerintem most itt lesz fent a nehéz. Ott van a nehéz. Hol? Nehéz? Menj előre. Nehéz. Nehéz? Ó, egy kis videó. Srácok, ez szerintem meg fog minket most támadni, és eléljük. Jó, menjünk le. Nem lehet. Meg kell nehéz. Gyere te is. Támadni fog minket, és itt kettőnk. Gyere te is. Nehéz. Are you okay? Hey, let's get back to your room. Erről miért ugye leáll? Te is eltűntél. Oszta! Menekülj! És most fogócskázunk. Most túl kell éljünk, gyere! El kell fussunk tőle. Beakadt! Jaj. Jó, nem! Utána megy! Mindjárt elkap! Áú!
Ah, 85 HP-m van. Most te mész, most én megint... ez fájt. Szerintem amúgy meg az anyjuk el van menve dolgozni. Ne is. Most persze ott van. Ki volt ez ki? Csönget. Ez nem az lesz. Jössz? Mi ki van? Látsztok? Ki akarok menni, engedj ki. Azt mondja, a film nem volt olyan félelmetes. Maradhatok volna itthon. Igen. Minden normális volt, igen. Menjünk el aludni. Oké, elmegyünk. Ugye nem nálatok? Nem. De ezt nem csinálhatod velem. De Bence. Csukd is be. Ó, gyere, Erika. Jó ét. Richard! Azt hittem, hogy Jena is megerőszakol. Szerintem Richard volt, nézzük meg. Check on NS. Ó, de jó. Vannak a gambolék, miért nem ők nézik meg? Lehet, hogy Zárva. zárva. No, menjünk fel Gambolékhoz. Tényleg Gumball. Darwin, Gumball, köszönjük. Jól vagytok? Lementek snackért. Valami elragadta apát. És levitte a pincébe. És Enei hol van? És levitte a pincébe. Apát. Nyugi, nem kell félnetek. Lemegyünk volt enni, oké? Mert éhesek. De tudja, hogy ők Enei hogy ez a bohóc. De jönnek a Darwinék is. Igen, már lemegyünk enni adunk neki. Jó, nem leszünk egyedül. De szerintem a hamburgert fognak enni. Igen. Én adom Darwinnak, a narancssárgának, de ad Gumballnak. Oké? Jó. Ne nézd a mikrót. Viszem Darwinnak. Én meg Gumball. Ja, hát én csak Gumballnak tudom adni. Akkor te add Darwinnak. Én is csak neki tudtam. Ilyen nem. Ja, itt a kezem. Mi? Ja, nincsen megmikrózva. Én meg megmikrózva. Megvársz erre? Oké.
Amúgy Gumballnak meg miért ilyen kis, mit nyer? Olyan, mint lenne, mint a mókus. A kettő kis zacskója. Kell az erőtök. Megnézzük a P-be az Hey guys. Azt mondják, ott a kulcsa valahol. Oké, okay, te megyál el addig. Oké. Okay. Megvan. Persze, ezt nem mondták, hogy a számítógépnél van. Mi az? Hova tűntek, Bence? Nem tudom. Figyeltem őket. Aztán fel van borítva. Menj fel a szobájukba. Ne, én nem. What happened here? Nekem menni a pincébe. Nem. Ezt nem csinálhatod velem. Ne. Nem. Nem. Kézzel fogva? Nem, de engedjél már be. Gyere te is. Hey Richard! Jól vagy? Nem úgy látszik. Beszélj vele. Mi az? Ó. Ne! Mi? Aztán. Nem. Venni kell esni. Ne! Ne. Ojaj. No. Erin! Au! Betörlök! Au! Kijutottam! Gyere te is! Jó! Beszélgetünk! Alig volt HP-m! Megy napét. 25 HP-m van. Engedjél már! Ott a busz. Tisztán ki fog jönni utánunk. A buszsofőr. Várjál már meg! Gyere! Gyere! Szerencsére most téged támadott, nem engemet. Mert akkor már rég meg lennék halva. De hány HP? 85. És ha engemet izélt volna, de engemet, jó, de ha engemet támadott volna, akkor már rég halott lettem volna. Nem. De mert akkor engemet hamarabb megölt volna. Nekem már is le volt venve a HP-m. Kijátszottuk, gyerekek! Ez volt egy elég nagy.
Srácok, most átlépem másik játékba. Ne, állítsd oda a felvételt. Akkor sziasztok! Ennyi volt az a videó. Reméljük tetszett. Sziasztok!